táska, úgy hívjátok. Hát igen, ebben minden benne van, minden fontos papír gyerekkorom óta. Zárójelentés, minden egyes példány benne van. Miért van itt elől minden? Ez, hogyha bár hajnalban, egykor, délelőtt, megcsőren, ez egy helyen van. És ezt leadom, és akkor már tudják, hogy mi van. A 24 esztendős Csaba eddigi életemerőben másként alakult, mint vele egykorú társaié. 5 hónapos korában vele született vesemedence gyulladást állapítottak meg nála. 7 éves koráig szinte több időt töltött a kórház falai között, mint otthon. Műtét, folyamatos gyógykezelés, ellenőrzések. Időközben kiderült, a májfunkciói is egyre rosszabbodnak. A fiú az első osztályt még társai között járta ki, de a 8-os bizonyítványát már édesanyja szeretetteljes kitartásának és saját szorgalmának köszönheti. Tanítgattam a leckét, hazahoztam neki. Kórházba volt, bevittem neki, amit kellett tanulni. Úgy tudta megtanulni a verseket, hogyha én olvastam és megjegyezte. Ha anyukám nem lett volna velem az évek során, akkor biztos én azt mondom, hogy én tovább nem bírom, mert nagyon sokat leültünk éjszakánként, és mondta, hogy fiam, bírni kell. Én elkezdtem, mert rád szenteltem az életem, mert biztos, hogy rám szentelte. És ő mindig mellettem állt egész végig, most is mai napig mellettem állt. Hát voltak nehéz idők, de én úgy vagyok vele, mivel hogy én voltam ilyen, hogy gyülekezetben és minden is jártam, hogy Jóisten mindig, hála Jóistennek, mindig velem van, mert velem van, minden lépésmet mellettem van. Orvosok is mondták, hogy nagyon sokat voltunk, hogy javultam, voltunk, hogy nem, de mindig az Istent mondtam, és ez nekik öröm volt látni, hallani, hogy ennyire hiszek Istenben, hiszek. Hiszek, mert ha ő nem lett volna mellettem, én biztos, hogy én már nem ülök itt. A Tiszakeszin élő fiatalember csak édesanyjára támaszkodhat, hiszen édesapjának egyébként korán elhagyta a családját, 1995-ben autóbalesetben végleg elveszítették. A folytonos idegeskedés miatt édesanyjánál Terinél 5 éve cukorbetegséget diagnosztizáltak. Jó napot, Csabikám! Szia! Szevasz! Közben megérkezik a családorvos, aki heti rendszerességgel beadja Csabának a vérképzést segítő injekciót. Tőle kapunk pontos korképet a fiú betegségét illetően. Vele született olyan betegség, ami a belszerveit támadta meg, a máját, a vesélyét és a lépét. A lépét eltávolították, ugye emiatt kell a vérképzésről is gondoskodnunk, a vesélye tele van üregekkel, emiatt nem úgy működik, ahogy kellene, a májánál pedig a dolgozó májsejtek pusztulnak el. És ezen csak is a máj- és vesetranszplantáció segíthet. Csaba már egy ideje rajta van a várólistán, lesi a telefoncsörgést, hogy azután hón alá csapva a zárójelentésekkel teli túlélő táskát, mielőbb eljusson az életet jelentő műtétre. Mint hogyha valakinek egy új baba születik, és hogy na, hogy mikor lesz meg a baba. Én ezt várom ugyanígy csak, hogy na, mikor lesz meg az új műtét, mert akkor tudom, hogy volt célom, hogy eddig is harcolt anyu is, én is, hogy feljussak Pestre, kezelésekre jártam, és mosolyogva előre menni, hogy igen, győztes vagyok, kibírtam ezt is. Hogy képzeled a műtét utáni életedet? Hát műtét utáni életemet elkezdem szépen saját életemet úgymond kezdeni, hogy próbálok munkát vállalni, amit majd megengednek utána persze, akkor gyógyszereket ugyanúgy szedni, mint eddig. Egy barátnőt, aki már mellettem áll, jóban, rosszban, elfogad úgy, amilyen vagyok, és jobb lesz. Én tudom, hogy jobb lesz, csak ez a műtét még ez kell, hogy jobb legyen, én érzem, hogy jobb lesz. De addig még számos nehézséggel kell megbirkózniuk. A havi 55 000 forintból sajnos nem futja mindenre. Mindig úgy volt anyu is, meg én is, hogy első a gyógyszer, első a gyógyulásom, és ami marad, azt tudjunk beosztani. Hát volt olyan tél, amikor vagy ettünk, vagy fűtöttünk, mert a kettő egyben nem megy. Szerencsére az elmúlt télen már melegben költhették el szerény étküket. A helyi tisztelendő megkeresett, hogy van egy elesett család, ahol problémák vannak a fűtéssel, az önkormányzatnak van tűzifája, és mondtam neki, hogy végülis a képviselőtestület úgy döntött, hogy mi tűzifát nem adhatunk senkinek, de kivételes eset akkor volt, és a tisztelendőnek mondtam, a saját kocsijával vigye ki. A 2700 fős település önkormányzata a műtétet követő időszakban is igyekszik a család mellé állni. A testület úgy határozott,
hogy a steril szoba kialakítás műtét után be fog segíteni. Van erre egy keretösszeg megszavazva, lehet, hogy ebből az összegből nem tudjuk finanszírozni az egészet, de egy keretösszeg erre félre van téve. 4 fal között telt el a gyerek évek nagy része. Hát nagy része, Ez igen. azért most is nagy részt így van. Hát így van, annyival lett másabb, hogy azért most már, hogy anyukám is idősödik, mert betegeskedik, többet vagyok kint, segítek neki, télen segítek neki, akkor ilyenkor is segítek neki, amit ő lát, hogy nem nagyon bír, megcsinálom itt a házba is, feltűrök ez az a házi munkát, itt kint is megcsinálom, amit látom, például nagy a fű, levágom, meg ilyesmiket szoktam csinálni. Hamarabb fáradsz, vagy mi a közérzeted? Hát ez változó, inkább hamarabb fáradok, nem bírom például addig, mint a többiek, például biciklizésre is, 1-2 óra folyamatos biciklizés nekem az kimerít. Csaba tőle telhetően besegít édesanyjának a ház körüli munkákba, máskor énekel, gitározik, vagy éppen orvosi javalatra kerékpározással erősíti izmait. Én sose voltam ez a szomorú, meg az, hogy most én beteg vagyok, akkor most én 2-3 napig feküdjek, mert mindig adott a Jóisten annyit, hogy talpra tudjak állni. Én már harcoltam sokat, és én mindig azt mondom, bárki megkérdezi, hogy mert nevetek, boldog vagyok, igen. Megtanultam nevetni, de boldog nem vagyok még.